Sándor vagyok, Jogait 27 szám alatti lakos, és mikor? És a Fogarasi Árpádról mit tud elmondani? Hát Árpád egy évvel fiatalabb, én tőlem, talán egy évvel, mert a nővérével együtt jártam iskolába, Balvinnal, és semmi többet nem tudok elmondani. Árpád fiatalabb tőlem egy évvel. Balvin iskolatársam. Volt valami. Hogy dolgozik? Jó munkás ember? Biztos. Biztos jó munkás ember. Árpád biztos jó munkás ember. A nővérje velem egykora születésű. Úgyhogy egyébet nem tudok mondani. Kérem kapcsolatban. És az építményéről mit tud? Hát az építményéről annyit tudok, hogy a tanács megkapta az óvetumra való, hogy mondjam magának, hogy ezt az építményre megkapta a tanácstól az engedélyt, hogy akarja magának kifejezni, hogy mindent megkapott erre az óvetumra, meg 300 000 liter, 30 000, vagy nem tudom, valami óvetumra, hogy a liter 300 000, 30 000 literes víztartályra megkapja az engedélyt, és mire fog szolgálni ez az objektum? Hát ez a Kocsordi tanács részéről megkapta az engedélyt. Ez ahogy az oxigén kihasználására ilyesmi hallottam én tudomásom szerint, hogy az oxigén amikor a 30 000 literes víztartály az óvetum részéről, hogy azt fel fogja használni, amikor hidraulikát, itt tudom én. És atomtámadás ellen is védez? Nem. Igen, az ellen nem véd, de viszont így magyarázta ki Árpi, hogy a vízből veszik ki az oxigént. Tetszik érteni? A vízből fogja az 30 000 literből veszik az oxigént.